négyen vannak itt a 100 finalistáé közül, így Titenis is, aki ott győztese. Azt hiszem, hogy ha nagyon megerőlteti magát, ő is úszhatott volna világcsúcs olimpiai ezüstérmes. A világcsúcsot tegnap Christian Sprenger úszta, na ő nem volt ötületesen erős. Eric Santó, ő tegnap nem tűnt annyira erősnek, 104. lett, de hás lett. 2 évvel ezelőtt 5. lett a világbajnokságon. Dani meg 6. az olimpián 5. Oda rittyentett egy 2.08.08-as Európa csúcsot tegnap nagyon jó erőben. Loris Facci, az egyik olasz, a legnagyobb állandó gyarán döntős volt. Egy VB bronzot mutathat fel. A másik olasz pedig, mert mondom, tegnap már egy 200 vegyes benne volt. Nem baj, hogy Santó mellett megy szerintem. Ricard hajolt le legutoljára, viszont talán az ő rajtja a legjobb. És akkor nézzük, hogy hogyan mennek most az ausztrálok. Tegnap egy kicsit eljátszadoztak a mezőnnyel, egyelőre mindenki szinte teljesen együtt, de azért a 2 sárga sapka elől. Dani tartja mondjuk Santó és Facci tempóját, ebből nagy baj nem lehet. Ricard szélesebb tempókkal, Sprenger sokkal gyorsabb mozdulatokkal úszik, és elsőként érkezik a falhoz világcsúcs részidőn belül. Titenis férkőzött be a 2 ausztrál közé egyelőre, de teljesen együtt a mezőny, ahogy erre számítani is lehetett. Talán a taktikázás majd a második 100 méteren ezen változtatni fog. Dani pillanatnyilag olyan 6. hely környékén, de hát nincs olyan különbség, hogy ez komolyan számítana. Innen még tényleg bárki bárhova odaérhet. Világcsúcs részidőn belül a 2 ausztrál elől, és Titenis, ő lehet itt a meglepetés ember a 2-es pályán. No meg természetesen Eric Santó is nagyon jól jön az 5-ösön. De nincs benne az első 3-ban Santó, Dani pedig ugye 6.-7. hely környékén fordult 100-nál. Mostantól viszont már mindent bele kell adni, hogy menjenek Daniék a többiekkel. Ricard veszi át a vezetést, Dani nincs ott az első 3, sőt az első 4-ben sem, azért 150-nél már kéne közelíteni, mert ez így most több mint egy testhoz hátrány. Ricard őrületes tempóval, Sprenger ezúttal úgy tűnik, hogy nem bírja, de hát tegnap az elődöntőben is volt, hogy úgy tűnt. Santó most próbál beleerősíteni, lehet, hogy a falat ő fogja már elérni elsőként, és nem Ricard. Most még az ausztrál vezet világcsúcs részidőn belül. Titenis 3., de már Dani is feljebb zárkózott. Most már Dani is versenyben, de még mindig Santó és Ricard az első 2 helyen. Jön Gyurta Dani is, pillanatnyilag talán 3. A világcsúcs részidőn belül úszik Santó. A világcsúcshoz nagyon közel Ricard, de lehet, hogy Dani mind a 2-jüket megveri. Santót lehet, hogy már nem lehet, viszont az ausztrálokat még igen. Most kell elindítani a Gyurta Dani is hajrát, és még világbajnok is lehet. Fergetegesen jön Dani a végén, de ki nyer? Dani nyer! Dani nyer! 2.07.64-jel világbajnok! Milyen hajrá! Milyen hajrá! Lehetett érezni, hogy ez egy olyan verseny, ahogy a versenyzői kvalitás dönt, és Dani tudta, hogy ebben ő nagyon jó. Sprenger eldobta magát tegnap, Dani meg a saját versenyét, a legokosabban. Milyen benyúlás! És ami egész nap versenyben tud nyerni Dani. 1/100 másodperccel. Szerintem Jakab váltóba is odaadják Daninak. Sőt, lehet még Güttler-Kára is. Őrület! 16 századon belül jönnek be 4-en, 2 bronzérmes van, Titenis feláll a dobogóra, ez a meglepetés. Ricard pedig még pódiumon sem. Világbajnokunk van. Világbajnokunk van.